Thank you so much. Köszönöm szépen mindenkinek. Ez nagyon állat volt. Thank you very much. Thank you to everybody. That was really great. Nagyon jó. Nem tudjátok elképzelni, mennyire izgatott vagyok ma. You cannot imagine how excited I am today. Nem azért, mert beszélhetek, Not because I was asked to come on stage, hanem azért, mert olyan emlékek jöttek fel bennem az elmúlt napokban, ami nagyon-nagyon megérintett. but because there were a lot of memories that just came up in me in the past few days that really moved me. Én emlékszem az első alkalommal, amikor ide jöttem, I remember the first occasion when I was at a meeting like this. és tudom, hogy érzem. Ki az, aki először van egy ilyen rendezvényen? Legyen szíves, tegye fel a kezét. Hands up who are here for the first time. Sajnálom. I'm sorry, guys. Emlékszem, mire számítottam, én annyira naív voltam, de tényleg. I remember how it was. I was so naive, so absolutely, completely naive. Én akkora elvárásokkal voltam. I came here with huge expectations. Ugye mindenki azt mondja, hogy elmegyünk az ilyen rendezvényekre, és majd jól kimossák az agyunkat. So we are told, okay, you go to this event and they are going to brainwash. Teljesen őszintén ki az, aki így érzi most, hogy majd ki fogják mosni az agyát. Okay, so sincerely, hands up those Csak who én feel látom, that senki nem néz hátra. nobody turn around. So hands up who feel that okay. your brain is going to be washed. Pontosan tudom, hogy érzitek. I exactly know how you feel yourself. Elmondták a lányok a bemutatásnál, hogy én egy teljesen átlag életből jöttem. You know, the girls explained that I came from an absolutely average lifestyle. Én őszinte leszek veletek, én azért jöttem ide ebbe a vállalkozásba, mert én tök elhittem mindent, amit mondtak. Let me be sincere with you. I came into Nuskin because I completely believed everything that was said. Bármit mondtak, hogy itt lehet milliómosnak, még wow, tényleg, oké, jövök. I bought in. They said I can become a millionaire. I said, wow, yeah, I'm going to come. Figyeljetek, teljesen egyszerű volt, én nagyon simple guy vagyok. That was very simple. I am a very simple and modest guy. Jobb kocsijuk volt, mint nekem. Jobban öltözködtek, mint én. They had better cars. They dressed better than I did. Csajom az jobb volt persze, szívem. Okay, so my girlfriend was better, but don't tell them. De minden más jobb volt. But they were better in everything, in anything else. És soha nem felejtem el, amikor én elkezdtem ezt a vállalkozást, én akkora reményt láttam abban, hogy tényleg meg tudom változtatni az életemet, ha ez igaz, amit ők mondanak, hogy teljesen izgatott voltam. And I remember when I came here and I told myself, if I really believe that I can change my life, this gave me the excitement. Mi van akkor, hogyha igaz, amit mondanak? És tényleg ez az én lehetőségem. Because what happens if what they claim is true? This is my chance then. Ki fogja ezt kideríteni, ha nem én? Who is going to figure it out? Mindenki azt mondta, hogy hülye vagyok, hogy ez nekem nem sikerülhet. And everybody said that I'm a fool, I'm a jerk, it's not going to happen. Ki fogja azt bebizonyítani nekik, hogy tévednek? Who is going to prove to these people that they were wrong? Ők nem én vagyok. They are not me. Ők nem tudják, hogy mekkora a bennem égő tűz, a vágy a változásra. And they don't know, they don't feel the fire, the wish to change what I feel. És lehet, hogy ma te úgy ülsz itt, hogy tényleg te is egy reménnyel jöttél ide. And it can well be that as you are sitting here now, you came here with hope in your soul. És olyan gondolatokra vágysz, ami tényleg meg tudja változtatni a jövődet. And you wish for thoughts that are able to change your future. Amint elkezdtem a vállalkozást, én rögtön beleugrottam a munkába. The very moment when I started Nuskin business, I jumped headfirst into work. Akkoriban ugye nem volt social media, akkor még nem lehetett ugye gyorsan kontaktálni emberekkel, minden offline ment, telefonáltunk. There was no social media, you couldn't get in contact with people in a couple of seconds, everything went offline by way of phone. Legtöbbetek már benn van az üzletben, tehát tudjátok majd, hogy én most miről beszélek. Most of you are already in the business, so you will understand what I'm talking about. Az első 17 nap a regisztráció után 102 emberrel beszéltem személyesen. During the first 17 days after my registration, I spoke with 102 people. Tudjátok, hogy miért? You know why? Mert azt mondták ezek a sikeres emberek, akiknek jobb kocsijuk volt, mint nekem, jobb ruhájuk volt, mint nekem, azt mondták, hogy segítenek nekem abból, hogy sikeres legyek. Because these successful people whose car was better, whose clothes were better, told me that they are going to help me to become successful. Én megmondom, lári-fári. Hát persze. And I said, Quatsch. Persze. De hogyha ilyen idióták, hogy nekem fognak dolgozni, hát én nem vagyok olyan hülye, hogy ne használjam ki. Yeah, Hát persze, akkor teszem eléjük az embereket. Okay, so I told myself, but if they are so foolish that they want to help me, then okay, then I'm going to feed a stream of people to them. Ezek csak jöttek. Ezek csak csinálták nekem a prezentációkat. And they Nagyon came, lelkes voltam. and they helped me, and they gave one presentation after the other for me, and I was very enthusiastic.
senki nem mondott igent. Not one person said yes. Az első 96 azt mondta, hogy hülye vagyok, azt mondta, hogy ez nem fog nekem működni, és hogy ezt hagyjuk az egészet a fenébe. They said, you are a fool, it's not going to work, forget about this whole thing. Én meg azt mondtam, hogy itt mindenki idióta, senki nem érti, amit én értek. And I said, come on, am I surrounded by Ki az, a aki érezte már ezt valaha? group of idiots? Nobody understands what I understand? Hands up, who already felt like this? És amikor eljöttem az első ilyen rendezvényre, akkor megértettem, hogy ez az egész miről szól. And when I came to the first event like this, then I understood what it is actually about. Egyszerűen ez rólam szól. Because it is about me. Ez az én személyes fejlődésemről szól. It is about my personal development. Ez arról szól, hogy olyan emberektől tudunk tanulni ezen a rendezvényen, akik elérték már azt az életet, amire mi vágyunk. It is about the fact that we can learn from people at these events who have already achieved the lifestyle that we are only hoping for. Nekünk kell azzá a személyé válni, azért az emberré válni, aki olyan dolgokat tud megtenni, hogy amivel meg tudja szerezni azt, amire vágyik. We have to become the kind of person who is able to acquire what he would like to have. Be, do, have. Az első alkalom, amikor itt voltam, akkor teljes mértékben inspirálva voltam a változásra. When I was here the first time, I was completely inspired to change. Ne itt akarjátok a hétvégén megérteni ezt a vállalkozást, mert itt már lehet, hogy érted, mert itt vagy. Do not want to understand this business up here, because it can well be that you are already in the business up here. Az egyetlen esély, hogy ebbe a vállalkozásba itt maradj hosszú távon, hogyha megnyitod a szívedet. The only chance for you to stay here, to sojourn here a long time, is if you open your heart. Ha engeded, hogy ez a vállalkozás lemenjen a fejedből a szívedbe. If you let this business migrate from your mind to your heart. Did you finish? Yes. Én még egy kicsit többet mondtam. Köszi, Péter. A legfontosabb, hogy ez rólunk szól. The most important thing is that it is about us. Mindenkinek megvan a saját útja. We all have our own path to pay. Fogadjátok el a saját utatokat. Accept your own path, your own És journey. tegyetek érte minden nap, hogy többé válhassatok. And do something every day so that you could become more than what you were Én az the day elmúlt before. 15 évben egyetlen egy olyan rendezvényt sem hagytam el, amikor az én felső vonalon mentoraim ott voltak. You know, I never missed one single event in the past 15 years when my mentors were present. Bárhova képes lettem volna elmenni, hogy találkozzak velük. I would have been willing to go anywhere in the world just to meet them. Egyszerűen azért, mert annyira hálás vagyok a törődésért, az inspirációért, a segítségért, amit tőlük kaptam. Simply because I'm grateful for the care, for the inspiration, for the help they gave me. Hogy nem azt nézték, hogy min van, amikor találkoztak velem, hanem hogy mit szeretnék elérni, és hogy milyen ember vagyok. That they did not care about what I have when we met each other, but the kind of person I would like to become and what kind of person I am. Ez az a hely, ahol az értékeidet fogják nézni, nem pedig az, hogy mit van. This is a place where they are going to look at your values, not what you have. Ezek az emberek, akik itt vannak, téged támogatni fognak, hogy a legtöbbet hozd ki magadból. The people who are here are going to support you so that you could bring the best, És make the most of you. minél jobban fogod érteni ezt a vállalkozást, minél jobban fogod megismerni saját magadat, annál nagyobb esélyt fogsz magadnak adni arra, hogy az álom életedet elérd. Nem lesz könnyű. And the more you are going to understand yourself, the more you are going to also understand your business, and then you will be able to become successful, but it is not going to be easy. Ez a vállalkozás többet fog tőled megkövetelni, mint amit te hajlandó lennél magadtól megkövetelni. This business will demand more of you than what you would demand of yourself. De érdemes sírni, átsírni éjszakákat. De érdemes átsírni éjszakákat. But it is worthwhile to cry throughout the whole night. Én nagyon sokat bőgtem. I cried a lot. Néha felhívtam a szponzoromat, néha nem. And then I would then sometimes call my sponsor, or not. Próbáltam tőle kérdezni kérdéseket, mind visszakérdezett, te hogy oldanád meg? I had questions I posed, and they asked me, okay, how would you solve it? Jönnek ezekkel a jó idézetekkel, nem, hogy your decision, tehát a döntéseit határozzák meg a jövődet. Jobban kell tudni dönteni. And they came up with these great quotes. Your decisions are going to decide your future. Thank you very much. Kösz. Hozzak jobb döntéseket. Hogy tudok jobb döntéseket hozni, hogyha eddig is én hoztam a döntéseket? Mi változik? But how the heck can I make better Szarul decisions? döntöttem eddig. Hát
if I decided all the time, but my decisions were not right. És erre mondták a személyiségfejlődés. You have to change your mindset. Meg kell változtatnod a gondolkodásmódodat. És ezért vagyunk ma itt, hogy kimossuk a rohadt agyunkat abból a sok shitből, amivel ezeket a szar döntéseket hoztuk meg eddig. Úgyhogy please, mossátok az agyamat ma. Én ezért vagyok itt, nem tudom ti, hogy vagytok ezzel. And then I realized that what I have to do is that get rid of all the crazy things that are in brain, and I'm encouraging you to do the same. So let yourself be brainwashed. So let all the scrap that it is in your brain be removed. Lucas from the company just... Okay, Lucas, don't worry, it's okay. Ugye Lucas közben néz engem. This is how we used to communicate. Az EMA vezető, miről beszélsz? A lényeg az, amit akarok mondani, hogy bármi, amire vágysz, ezen a hétvégén elkezdődhet. Okay, so the gist of the matter is, whatever you are wishing for may have its start in this weekend. Hogyha úgy érzed, hogy nem vagy képes erre a vállalkozásra, hogy felépítsd, nyugodj meg, igazad van. If you think that you are not able to build your business up, then be assured you are right. Ezt engedd is el. Let it go. Ezt így tegyük félre. Let it go, set it aside. Viszont ezen a hétvégén elkezdhetsz olyan emberré válni, olyan dolgokat megtanulni a top vezetőktől, akik a színpadon lesznek, amivel el tudod kezdeni azt a gondolkodásmódot feedingelni, etetni, vagy táplálni, amivel ténylegesen hosszú távon nagy változás fog bekövetkezni az életedben. But at the same time you can start changing, but listening to what these great leaders who are going to come on the stage will tell you thoughts that are going to funnel the change in you. Hadd adjak egy-két tippet, jó, a hétvégére. Let me give you a few tips for this weekend. Ne igyál sokat, mert akkor ki kell menni WC-re. Don't drink a lot because you will then rush to the toilet all the time. Jó, ez egy good tip. Okay? That's a good tip, right? Ezt onnan tudom, hogy amikor, képzeljétek, 2008-ban voltam az első rendezvényen, 120 eurót fizettem a jegyért. Okay. Per fő. The first time when I was at an event like this, it was back in 2008, and I paid 120 euros per person for the 15 évvel ezelőtt. 15 years ago. Mennyit fizettél most ezért a jegyért? How much did you pay for your ticket? Hol van az inflation? How about inflation? Értitek? Ugyanazt a tudást megkapod, amit én megkaptam 15 évvel ezelőtt, sokkal olcsóbban. You understand? You are going to receive the same knowledge than I received 15 years ago at a discounted price. Én néhány mentett alkatrészt adtam el a saját raktáramból 15 évvel ezelőtt, ha értitek, mire gondolok. You see, 15 years ago I started selling a few parts that I kind of spirited away from my warehouse, if you understand what I mean. Sorry. That's the true company. De ez tényleg igaz. Cég közben így néz. Azért, hogy meg tudjuk venni a jegyeket. Ott tudjunk lenni. So that we could buy our tickets and we could be there. Megcsináltuk bulinak, hogy lakjunk 8-an egy lakásba, az mekkora buli lesz? De mekkora buli lesz? Tudod, ez pozitívság volt. Christ, that was absolutely positive. He said it's gonna be great fun if 8 of us can live it in the same apartment. That was positive. Volna, de nem volt más lehetőségünk. Nem tudtuk máshogy megoldani. We could have cried and screamed, but there was nothing else. There was no other option. We couldn't solve it. Összeszerveztük az autóba az embereket, hogy minél több felé tudjuk megosztani az üzemanyagköltséget. We arranged cars that were full of people so that we could share the gasoline price. 3-an ettünk egy szendvicset. There were 3 of us to eat one sandwich. Mert olyan finom volt. Because that was so fine and so tasty. Mondanám, hogy 4-en szívtunk egy cigit. So I would say there were 4 of us to smoke one joint. De a lényeg az, hogy ez ma már csak egy jó sztori. The gist of the matter is that this is only a good story today. Tudjátok, milyen nehéz volt akkor? You know how difficult it was? Akkor ez volt a realitás. But that was the reality at the time. De megtanultuk elkötelezni magunkat amellett, hogy végig fogunk menni ezen az úton. But we learned how to commit ourselves to passing down és this azokat way. az értékeket, amiket mi itt megláttunk, azokat magunkével fogjuk tenni. And we committed ourselves that we are going to internalize the values that we saw here. Egy csodálatos családunk van. We have a fantastic family. Megtanultuk a lojalitás fogalmát, Loyalty, integritás, integrity,
Megtanultuk szeretni egymást, megbocsátani egymásnak, We learn to love each other, to forgive each other, megjavítani a dolgokat, nem otthagyni. to repair things rather than just let them lying around fallow. Megtanultuk, hogyan tudjuk befejezni a dolgokat, és nem csak elkezdeni. We learned how to be finishers and not only to start things. Kívánom nektek, hogy engedjétek be a nuszkint a szívetekbe ezen a hétvégén. So let me wish you that you open your hearts and let Nuskin enter your hearts this weekend. Minden egyes vezető, aki itt meg fogja osztani a tudását veletek, felkészült, és azért van itt, hogy nektek segítsen. Each and every leader who is going to share their knowledge with you came here prepared and is here to help you. Ne a kávé legyen a szabotás, hogy te pont kávézni akarsz, amikor ők beszélnek. Don't sabotage your opportunity by grabbing a coffee rather than listening to them. Élvezzétek a hétvégét, engedjétek be a szíveteket a nuszkint, és találkozunk bárhol. Okay, so enjoy the weekend.